Sziasztok! A mai videó egy új témát fog felölelni, ugyanis úgy döntöttem, hogy az elfogyott gyertyáimról is szeretnék nektek beszélni. Akit érdekelnek egyébként tesztek, azok a blogon megtalálhatják őket, tehát hogyha volt olyan gyertya, amelyikről érdemes volt tesztet írni, vagy azért, mert nagyon jól teljesített, vagy azért, mert éppenséggel probléma volt vele, az megtekintheti a blogon, és linket is fogok tenni, hogyha ez megtörtént és található az adott gyertyáról teszt a blogom. De úgy döntöttem, hogy így a gyertya elfogytával is érdemes lenne esetleg róla beszélni, hisen lehet, hogy mégsem került sor a tesztjére, vagy éppen mondjuk menet közben megváltozott a véleményem, mert a vége felé valamilyen problémá adódott vele, vagy az eleinte problémás gyertya a későbbiekben jól viselkedett, és mégiscsak említése méltónak ítélem. Kezdjük is el a dolgot, remélem, hogy tetszeni fog nektek, és egyébként szeretném itt megjegyezni, hogy a későbbiekben várható egy videó a megfelelő gyertyakezelésről is, tehát hogy melyik gyertyával hogyan kell bánni ahhoz, hogy a megfelelő égésidőt ki tudjuk belőle nyerni, de a mai videónak ez még nem lesz tárgya. Kezdjük először a drogériás termékekkel, illetve hát az olcsóbb árkategóriájú termékekkel. Az első egy DMS gyertya, amely egyébként már egy éve állt nálam, és gondoltam, hogy ideje lenne talán elhasználni, hogyha jól emlékszem, eredetileg ez alma illatú akart volna lenni, és pozitívuma, hogy teljes mértékben problémamentesen égett, tehát semmi extra odafigyelést nem igényelt, a kanócot néha vissza kellett vágni, hogy ne kormoljon a dolog, de egyébként szépen leolvadt a viasz végig, tehát nem vált alagutat, nem maradt felesleges elhasználatlan viasza a gyertyában, viszont illata semmi nem volt, lehet, hogy ez amiatt volt már, hogy ugye egy évet itt tengett nálam szegény, és csak utána égettem el, ugyanis a többi ilyen gyertyám, amelyet azonnal égettem el, nem volt ilyen problémám. Tehát igazából szeretem ezeket a gyertyákat, bár nem olyan erősségűek, hogy egy szobát betöltsenek, egy nagy szoba, tehát nappali betöltéséhez általában kettőt szoktam belőlük égetni, és úgy már tényleg érezhető illatot árasztanak együtt. A következő gyertyák az IKEA-ból vannak, erről volt zsákmányos bejegyzés a blogon, amikor kaptam őket karácsonytáján a szüleimtől. Három darab volt, egy csokoládés, egy karamellás sütis és egy vaníliás sütis illatú. Együtt 1000 forintba kerültek egyébként az IKEA-ban, nem tudom, hogy ez limitált volt-e, vagy állandóan kapható, viszont el kell róluk mondanom, hogy sajnos egyedül ők semmit nem értek, tehát egy gyertya abszolút érezhetetlen illatot árasztott csak magából, így a hármat egyszerre égettem, hogy legyen egy kis sütemény illat a szobában, de korán sem volt olyan erős, mint a jobb minőségi gyertyáknak az illata, úgyhogy nem hiszem, hogy a továbbiakban fogok ismét ilyet vásárolni, bár nagyon mutatósak voltak végül is, tehát ilyen szempontból is esetleg lehet rajtuk gondolkodni, de egyébként nem ajánlom a megvételüket. Az előző DMS gyertya egyébként, hogyha jól emlékszem, 7 vagy 800 forintba kerül a Drogeri Marktban. Ennyi is volt tulajdonképpen, most már csak drágább árkategóriájú termékek következnek, és lássuk először mondjuk a Bomb Cosmeticsnek a gyertyáját. Ez TGS gyertya néven fut a honlapon, hogyha szeretnétek rendelni, a honlaphoz is fogok majd linket adni. És ez a csokoládé és narancsos gyertya volt, amely egyébként 2990 forintba került teljes áron, de akcióban is ki lehet esetleg fogni őket néha. Na most ez valami csodálatos volt, nagyon-nagyon szerettem, erős is volt, problémamentesen égett, ugye végig égett teljesen a viasz, tehát nem maradt felesleg az alján, abszolút elhasználódott az összes lehetséges illatanyag ezáltal. Aki szereti a csokoládés jellegű illatokat nyilván, annak ezt nagyon tudom ajánlani, és az, hogy egy kis narancs is van benne, nagyon feldobja az illatot, tehát nem az a töményfajta csokoládé illat, hanem egy kicsit annál frissebb, és abszolút ez is olyan, mintha sütemény sülne valahol a konyhában. Úgyhogy nagyon tudom ajánlani, bár tényleg eléggé drága termékről van szó, de már fél órával a meggyújtása után valóban érezhető az illat a szobában, és mondjuk egy óra múlva, vagy másfél óra múlva, ez már egészen az előszobáig is eljut, tehát tényleg nagy teret is be tud tölteni ez a kis gyertya. Az égési időt, amit ajánl, illetve állít a honlap, azt betartotta, ha jól emlékszem, 25 kötőjel 40 órát ígér, és ez meg is volt, én úgy tapasztaltam. Teljesen ajánlani tudom a Bomb Cosmetics gyertyákat, amelyeket eddig használtam tőlük, azok abszolút jók voltak. És van itt még egy The Body Shop gyertya, ez egy zöld teás citromos illat volt.
és hát valami isteni. Tényleg felfedezhető benne egy kis zöldteás fanyarság, valamint a citromillat is eléggé erőteljes. Azt kell ezekről a gyertyákról tudni, hogy teljes áron 4290 forintba kerülnek, ami rendkívül drága szerintem, viszont akcióban kifoghatók, ugye amikor kifutó termékek, akkor fél áron, és így már egyáltalán nem rossz ez az eredmény. Ez egy eléggé problémás gyertya volt, és trükköznöm kellett vele nagyon, erről majd lesz szó abban a videóban, amit ígértem, hogy hogyan is kellett trükköznöm, viszont megérte a küzdelmet, mert erős illata volt, kifejezetten kellemes, otthonos érzést keltett, és egyébként úgy jellegében engem ugye a kedvencemre a Yankee Candle kamillás illatra emlékeztetett, bár ez sokkal fanyarabb volt annál. Amit még tudni kell róla, az az, hogy a kanóca az elalszik, ahol neki el kell aludnia, ugyanis az üvegtéges gyertyáknál azt ajánlják, hogy mondjuk a másfél centi magasságnál hagyjuk abba az égetést. Ennél viszont még erre sem kell figyelni, ugyanis ő magától elalszik, és nem is tudjuk tovább égetni. Ugye ennek az lenne a veszélye, hogy esetleg szétreped az üveg a hőtől, ennél nem kellett ilyenre külön figyelni. És jön az én nagy-nagy kedvencem, a Yankee Candle. Több gyertya is van itt, amit elhasználtam. Az első legyen mondjuk a Redberry and Cedar, remélem, így kell ejteni. Ez már volt a blogon tesztben, úgyhogy azt meg is fogom nektek mutatni, a leírásban ott lesz a link. Nagyon-nagyon szerettem, kifutó illatként csaptam egyébként rá. Nekem az a trükköm, hogy a Yankee Candle-től a legtöbbször vagy akció keretében vásárolok, tehát amikor mondjuk hónap illataként 25% kedvezménnyel jutok hozzá a gyertyához, vagy amikor már kifutó termék, akkor az outlet termékek között nézelődöm. Így a kedvezménnyel 5300 forint volt ez az óriás gyertya, és egyébként ez 110-140 óra égési időt ígér, és ezt nyújtotta is. És annyira nagyon szerettem ezt a fanyar illatát, amely egyébként engem a Body Shopnak a vörös áfonyás tusfürdőjére emlékeztetett, hogy megrendeltem az akkorra már csak közepes méretben kapható gyertyát is, tehát két gyertyát fogyasztottam el ebből az illatból. Isteni, nagyon-nagyon kellemes fanyar illat. Sokaknak talán karácsonyi lehet, de nekem nem volt, az inkább csak olyan déli, hideg időbe való, ugyanis nincs benne semmi fajta fűszeresség, csak ez a vörös áfonya jellegű fanyarság érezhető benne, egy csöpnyi, hát cédrusfával gondolom, én engem ez fenyőre emlékeztet egyébként. Problémamentesen égett, nem volt vele problémám, tényleg. Szerencsére alig-alig kor volt, azt láthattátok az előbb is, úgyhogy egy problémamentes, jó minőségű gyertyáról volt szó. Egyébként, hogyha jól emlékszem, a közepes gyertyák olyan 3600 forintba kerülnek kifutó termékként, és ezért már csak a fele égés időt nyújtják, mint a nagyméretű gyertyák. Van itt még három picurka, nézzük mondjuk az első legyen ez, az almás és tűleveles, Apple and Pine Needle nevű. Ezt is kifutó termékként vettem, és így az 1800 forintba került, hogyha jól emlékszem. Tehát a pici méretű gyertya 1800 forint, viszont ez is nyújtja azt a 25-40 óra égésidőt, amit ugye az előbbi Bomb Cosmetics gyertya például, illetve ég annyi ideig körülbelül, mint egy DMS 800 forintos gyertya, viszont az illata betölti az egész szobát, hogyha egy jó illatról van szó, szóval, és ez az illat olyan volt. Tehát tényleg az alma és a fenyő illata keveredett benne nyilván, viszont egy idő után, ahogy elkezdett ez összeérni, összemelegedni, nekem egy kicsit pörköldió illata is volt, úgyhogy ez még hozzáadott az ünnepi téli jelleghez, és ez a picike méretű gyertya betöltötte a nappalit, tehát rendkívül jó vételnek számít szerintem, hiszen bár drága gyertya, egy ekkorka picurka tényleg erős illatot áraszt, úgyhogy nagyon tudom ajánlani. Teljes áron egyébként, ha jól emlékszem, 2800 forint körül vannak ezek a picurka gyertyák, tehát úgy tényleg drágák, de az előbb említett 25%-os akcióban vagy kifutó termékként már jobb áron juthatunk hozzá. És az ár az ugyanez lesz a következő két termék esetében is, viszont ezek nem voltak annyira meggyőzőek sajnos. Az első az abszolút csalódásom, a Blissful Autumn, ezzel bármit csináltam, nem volt hajlandó normálisan égni, hanem alagutat vájt a viaszba, és egy rakat viasz ott maradt az oldalán, ugye ezáltal az illatanyagokat sem használtam el a viaszból sajnos, pedig hogyha normálisan égett volna a kanóc, akkor valószínűleg egy nagyon erős illatról lett volna szó, mert így is betöltötte például a nappalit.
pár óra után, viszont fél óra után már akár a hálószobát is amíg hajlandó volt égni, mert aztán folyamatosan öngyilkos lett és magát oltotta ki, de ha egy kicsit vártam, akkor újra meg tudtam gyújtani, és így égettem el, amennyit tudtam belőle. Szóval szerintem túl vékony kanócot rakhattak ebbe a kis gyertyába, mert az égéssel ugye az előbb említettnél semmilyen fajta problémám nem volt, viszont ebből a picóból elhasználtam egy másikat is, ugyanis gondoltam, hogy majd ajándékba adom, de miután az első problémás volt, úgy döntöttem, hogy nem szúrok ki senkivel, és megtartom inkább azt is, és a másik példány is ugyanezt nyújtotta. Tehát tényleg itt nem tudom, hogy a viasszal volt-e probléma, én inkább arra tudnék gyanakodni, hogy túl vékony kanócot használtak, és ez volt a baja, pedig az illata isteni, majd valamit kitalálok, hogy a megmaradt viaszt máshogy kicsit fölhevítsem, és ezáltal az illatanyagok felszabadulhassanak. Szóval ez az illat maga csodás egyébként, dió és körte illata van, nekem főleg a mandula volt először domináns, de égetés közben aztán a körte lett inkább a domináns. Úgyhogy az illat maga csodás, tehát ha netán ez visszatér idén ősszel, akkor tárt formájában mindenképpen érdemes lesz rá lecsapni. Lehet, hogy még a nagyméretű gyertyát is megkockáztatnám, de ez a kisméretű sajnos abszolút csalódás volt. És az utolsó, szintén egy olyan, amelyikből kettőt használtam el, ugyanis ő nem volt egy annyira erős illatú gyertya, és valaki ezt mondjuk ezt a hát a negatívumának is besorolhatná, viszont mivel ennyire picurka, ezért nem tartom rossznak azt a teljesítményt, hogy a hálószobát teljesen betöltötte az illata. A nappaliban pedig úgy használtam, hogy egy másik gyertya mellett gyújtottam meg, és a kettő illatát kevertem ezáltal, így ketten jól belengték az egész szobát. Ez a Mango Peach and Salsa egyébként, tehát hogy Mango Peach Salsa, tehát mangós, barackos szósz illat, és egy rendkívül kellemes nyári illatról van szó, gyümölcssalátát juttat eszembe, nagyon ragaszkodó a teteje, úgyhogy nem tudom nektek most, de meg tudom szagolni, tehát egy nagyon friss jellegű illatról van szó, és annyira élethű illat, hogy konkrétan az ember egy üdítőre vágyik tőle, tehát tényleg jól szimulálja a gyümölcsillatot. Nagyon-nagyon szerettem, problémamentesen égett, látjátok, semmi nem maradt az oldalán, el tudtam használni azt, amit lehetett belőle, nyújtotta azt az égési időt, amit ígért, úgyhogy ezért a gyertyáért megérte kiadni az 1800 forintot, még akkor is, hogyha csak egy kisebb szoba betöltésére volt alkalmas. Viszont mivel a kisebb szoba betöltötte, ezért gondolom a nagy méretű gyertya betölteni akár a nappalit is. Nem tudom, hogy visszatérem még, de hogyha igen, akkor mindenképpen megvásárolom, hogyha pedig nem, akkor a Waikiki Melon nevű illat az eléggé hasonlít rá, hogy szerintem arra fogok inkább lecsapni, hogyha ez nem tér vissza. Ezek voltak tehát az elfogyott gyertyáim, remélem, hogy tetszett nektek a videó, hogyha bármilyen kérdésetek van, akkor írjátok meg kommentben, és igyekszem válaszolni. Mint említettem, azok a gyertyák, amelyekről már volt ezt, a linket be fogom tenni a leírásba, hogy el tudjátok olvasni. És hogyha van valami kedvencetek ezek között, vagy volt, amelyik nektek nem tetszett, vagy van esetleg bármilyen fajta gyertyaajánlásotok, azt is szívesen olvasnám a megjegyzéseknél. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, gyertek máskor is, nem sokára jövök egy következő témával. Sziasztok!